Na. Nem, be vagy baszva. Azt kértem, abban is whisky van. Nos van. Nézzél már rendesebb, az meg. De mi lett rosszabb egy fegyver, amilyen pusztítja a világot? A Link. Tudod, kártya. A papírvág! A Filip, vagy milyen ligről van szó? Jövő. Nem mondtad el a szöveget. Csak a szöveget! De nem mondtad el a szöveget. Nekem van a legrövidebb szövegem, és csak engem is akkor. Igen! Igen. Igen. Vicces, vedd komolyan, légy szíves. Ő is eltűnne az asztal. Kivöntjed, basz meg a whisky! Vagy mi? Ez rohadtul nem vicces, vedd komolyan. Emlékezz csak, mi történt az előző párbajunk során. Csak egy Link szörnyet tudtam meg. Nem is hívtál minket! Ez így jó lesz. Az nem tudok csettinteni, gesz. Elfogyott a kezem, hova meleg víz? Hova meleg víz? Mutatom. Gyors helyzetjelentés, nem tudtam csettinteni, bevettem kezet mosni, leégettem a kezemet a gecibe, és aztán meg itt megfejeltem ott a nem tudom mit. A csövet fejelted meg, vagy a Szerintem a tetőt, igen. Tehát, hogy itt így jöttem, szerintem ide basztam be a fejem, de nem tudom. Gyerekek, így néz ki egy forgatási napon, amikor a karakterek teleportálnak. Mit csinálsz? Áron, mit nézel? Micsodát? Az mi? Meg szerintem fát se. Meg erdőt. Budaörsön van erdő. Meg szerintem rágóztam közben. Lényegtelen. Látod, itt a számon nyújtotta nekik. Átköpöm a számba, jó? És így benne vagyok. Hát nem csak. Nem, már megint nem vagyok benne. Na. Jézusom. Megy. Hát tudod, volt egy kisebb bíróság... De ne így csináld, bazd Akkor meg! hogy csináljam? Hát annyit mondasz, hogy tudod, kiderült, hogy jogtalan volt nálad egy ilyenfajta dual disk. Hát kiderült, hogy jogtalanul volt nálad egy olyan fajta dual disk, úgyhogy visszakaptad a régit. Na Falkon, akkor mondjad, miről van szó pontosan? Oké. Na szóval. Várjál. Arról van szó, hogy segítened kell. Na, várj, innen foglak venni téged. Most csak te vagy benne. Na, csak te szöveged. 20 perces lesz a baki. Na szóval, arról van szó, hogy segítened kell nekem. Miért? Hát azért. Nem tudom. Két okból. Egy, azért, mert én azt mondtam. Kettő, csipkebokor vesz. Na van! Igen, utána. Na, várjál. Tartsd így.
Így jó. Ez a buzi mosoly. Én nem lehet komolyan forgatni. Te, Dávid, a kurva szádat. Azokat csak vigyor, bazd! Beverem a képét, vedd föl! Csata jelenet, csomó. Ez tuti mesélni. Na. És miért nem jó más? Mondjuk az újdonsült kis barátod. Melyik az a szopó? Az, a kamera. Én? Te. Igen. Aztán te ugye közelebb jössz hozzám. Mert jobban bízok benne, mint bárki más. Szex. Nem, majd így azt nyakon váglak. Jó, egy olyan kell. Ki másban. De ezt már mondtam neked, te szopó. Eljöggetsz, elrögtem magam. Menjünk át hozzád, ott majd elmondom. Még van hozzám? Hát... Nálad van fűtés. meg whisky. Hé, Sapka! Elbaszod a jelenetet! Mi a fene? Igen? Ezt nem értem. Na mindegy, kezdjük. Jó? Nem bírok benyúlni. Párba. Igen, ez múltkor is. Igen. Hogyan nyisd ki egy dual-diszket a tutorial videó? Le van fagyva! Szóljunk már Gerinek, hogy csináljon olyan. Kurva szá. Párvaj! De miért csuklik össze? Jó ez így, jó ez így. Na mindegy, hagyjuk is. Párvaj! Király. Jó, én... Aktiválok egy varázslapot. Tuning. Vagyis a deckemből megidézem speciálisan. Kézbe veszed. Kézbe veszem. Ráadásul két másik dolog, amit nem is ismerek. Hát ez remek. Lássuk, miből élünk. Hú, Én jövök, húzok. Hát, nem valami. Jó, ne hadlám. Húzok. Ez jó. Szerintem meghal vagy. Megidézem Exódiát. Kihúz Exódiát! Az 5 pisz így megmutatja Kambedoámot. Ennyi, mi van veletek, mi van veletek? MLG. Na. Várjál, jövök ide, először innen, és akkor így mondom, hogy Pecsába. Nem kell. Így jó? Dávid, hátrébb, hogy elférnek a lények. Így jó, előrébb. Jó. Pecsába. Támadás! Bazeg kivett a kamerából. Kivett a kamerából a csávó. Még hogy hátra vetődött a hülye? Ajtag, hogy abban rosszabítsanak! Azt vágod, hogy kiugrottál a kamerából. De miért? Utánam kellett volna fordítani. Utánat fordítottam. De azt is föl kell venni, hogy összefogod a hajad. Aha, tudom. Csak megkészítem hallgomit. Mi az? Hogy remelkedsz? Hideg van. Nézzétek, fiúk! Sapka, Gyerekek, ez- kesztyű! Gyerekek, ezt mind miattatok csináljuk amúgy ilyenkor. Kik miatt? A drága nézők miatt. Gyerekek? Az a 30 néző miatt. Szóval lesz egy link a leírásban, ahova majd lehet pénzt küldeni, hogy tudjunk gyógyszert venni, meg a kórházi térítéseket fizetni. Ez bevezem a kiknek. Már ez a videó végén. Mit? Hogy vagyunk benne. Hát te pont nem. Lesz egy link a leírásban, ami dekódtal kell. Na, így most benne vagytok. Jó, de most Dávidnak nem kell benne lennie. Ja jó, akkor most csak te vagy benne. És most mi lesz itt? De nem onnan vegyed, bazd meg, hát így most kéne. Ja, most ez portálba. És becsúszkázol. Most a Dávid benne van, menjél már a picsába. Mi van?
Eagle. Falcon. Kezdődik. Folytatódik. Párbaj. Kezdek. Aktiválom a Dark Magical Circle-t. Effektjével kézbe veszem a Dark Magic Navigation-t. Ami Magician Navigation és a Circle az Continuous slap. Aktiválom az egyik lefordított lapomat. Quick Play Spell. Cold Die the Grave. Kivonom a pak... Kivonom a pakliból. Kivonom a temetőből a White Júj. Stone-t és negelem a képességét. Jó. Állj! Csináljam az Ultimate Chain Crush... Ultimate Creature of Destruction. Állj! Chainelem az Ultimate... Creature, mint a teremtmény, vagy... Igen. Igen. Állj! Aktiválom az Ultimate Creature... Creature of Destruction. Creature of Destruction. És hangosan. Állj! Chainelem az Ultimate... Faszomat! Az Ultimate faszodat. Ultimate Creature Destruction. Creature of Destruction. Creature of Destruction. Állj! Chainelem az Ultimate... Faszomat! Creature of Destruction. Állj! Chainelem az Ultimate Creature... Szamat! Állj! Mi a faszomat? Ultimate... Creature. Ultimate Creature. Lesz, hogy a dekkem az így... Menjen az is. Szinkro. Sárkány. Fúzió. Dark Magician. Nem. Varázsló. Akkor előről. Előre. Szinkro. Sárkány. Synchro. Szinkro. Sárkány. Fúzió. Varázsló. Hogy ment? Ne kérdezd ezt. Bazd meg! Vagyoknak a forgatók egy nőlapban! Megszámoztad legalább? Nem. Miért kell azt? Igen, való. Nem már emberek. Megmutatom, hogy kell ezt csinálni. Add a dual diszket. Te ilyen profi vagy? Igen. Innen, várjál. Jól látszódik a lény? Gyere közelebb még. Így. Úgy már jó. Akkor a link idézésen is lépek előre. Link idézés! Tudtam, Geci! Tudtam! Újra! Nyilván problemo! Mert... Link idézés! Jelenj meg! Cherubini! Black Angel of the Burning Abyss! De melyiket ilyen hamar hangsúlyt váltani? Akkor kiütöm, és akkor Dávid egyedül döglik meg. Így jó vagyok? Teljesen még, gyere el, de... Még, jó, Dávid. Még. Jó! Matt. Becsába.